A mai rész tartalmából: a maffia padlóra küldte az újságot, de mi újjáépítjük. Riportereket vadászunk, sztorik után rohanunk, a nyomdagépek pedig már melegednek. És ha vasárnap reggelig nincs címlap, vége az egésznek. Ez az Andrews City Life szerdai szimulációk tartalma, ahol a legjobb Tycoon játékokat láthatod. Már is kezdünk! Ma már alig maradtak újságok, de közel 200 éven át a nyomtatott sajtó uralta a világot. Üdvözlet mindenkinek! A News Tower játékban visszautazunk a sajtó hőskorába, és egy saját média felhőkarcolót építünk. Méghozzá nem is akárhol, hanem New York városában. Ez egy toronyépítő játék, de itt nem csak a szinteket, hanem a híreket is gyártani kell. Versenyt futunk a sztorikkal, terjeszkedünk a városban, és bizony néha még a maffiával is egyezkedni kell. Tarts velem, és nézzük, hogyan születik a sajtóbirodalom. Kezdjünk akkor egy új játékot. Rögtön az elején hozni kell egy olyan döntést, hogy vajon tutorial-lel vagy anélkül szeretnénk-e a játékot. Én mind a kétféleképpen próbáltam már, viszont azt tapasztaltam, hogy tutorial-lel jóval egyszerűbb és lassabb folyású, és hogyha ez egy oktató tartalom, már pedig akik néztek már itt videót az Andrews City Life-on, azok megszokhatták, hogy azért próbálom egy kicsikét tanítani is a játékot, hogy te is minél sikeresebb lehessél benne, akkor jobban járunk ezzel a lassabb megoldással. Az 1920-as évek végére érkeztünk meg, amikor is tudjuk, hogy mi volt. Amerikában ugyan az amerikai elnök akkor még normális volt, de a Wall Street-i tőzsdekrakkal kell majd rögtön az elején szembesülnünk. Mondjuk ez nekünk jó, mert ahogyan a mondás tartja, az újságban, ha nincs katasztrófa, az a katasztrófa, és ahol én ezt hallottam, és ami ennek a névnek az inspirációját adta, hogy most hogy fogom elnevezni, ez a Lois és Clark, Superman legújabb kalandjai, ahol Dean Cain és Terry Hatcher szerepelt, és a Daily Planet volt az újságnak a neve, úgyhogy most én leszek az Andrews Daily Planet, és egyébként pedig Terry Hatcher ott is ugyanolyan ügyefogyott hölgyet alakított, mint későbbiekben a született feleségekben, Susan szerepében. Isten hozott tehát New York Cityben, és itt fogjuk fölépíteni a leendő sajtóbirodalmunkat. Az időpont 1929. október, hétfői nap. Ennek azért lesz jelentősége, mert hétfőtől vasárnapig kell összegyűjteni a cikkeket, és vasárnap kell legyártanunk a lapot. Csak hogy rögtön az elején némi kis problémával szembesülünk, a maffia az gyakorlatilag szétverte a szerkesztőséget. Ne felejtsük el, hogy a 20-as évek Amerikájában járunk, amikor a szesztilalomtól kezdve volt itt minden karácsonyfadísz ebben az országban, és hát a maffia ebből meggazdagodott, és igencsak nagy hatalom volt. Úgyhogy most a romokat kell eltakarítani, illetve újraépíteni a szerkesztőséget. Hogyha te nem ezzel a tutorial-es változattal játszol, akkor teljesen a nulláról kell megépíteni, tehát akkor nincsen se távíró berendezésed, se riportered, se távírós fiúd. Hát ez inkább férfi. A távíró egyébként arra fog kelleni, mint egy nulladik lépés, hogy egyáltalán a hírekről tudomást szerezzünk. Itt látható az idővonal, kettős idő mércét alkalmaz a játék. Egyrésztől itt van a hónap és az év, de ami nekünk sokkal érdekesebb, közben pauzálom is a játékot, az, hogy hétfőtől vasárnapig kell szaladni a hírek után, és ez a csengő jelzi a vasárnapot. Mire eljön a vasárnap, addigra nekünk össze kell gyűjteni a szükséges mennyiségű híreket, addigra készen kell, hogy legyünk nem csak a cikkeknek a megírásával,
hanem a szedéssel, a tördeléssel is, és akkor mehet majd a nyomtatóba, ami szintén egy igen látványos része lesz majd a játéknak. Pasha mindjárt meg is szerzi nekünk az első híreket. Sikerült, küldjük ki az első riportert. Mi másról is szólhatna most az életünk, mint a Wall Street-i tőzsde crackról, ami egyébként annak idején Amerikában tényleg egy hatalmas nagy probléma volt. Többen öngyilkosok lettek, hatalmas nagy sorok kezdtek el kialakulni a bankok előtt, és Dennis tudjuk kiküldeni, mint egyetlen újságírót a feladat végrehajtására, a cikknek a megírására. Ha te nem tutorial-lel játszol, akkor könnyen lehet, hogy itt lesznek rögtön ilyen elágazások, ami azt fogja jelenteni, hogy rögtön több lépcsős lesz a hírek, tehát nem tudod egyszerre begyűjteni a szükséges információkat a cikk megírásához, hanem többszörösen kell majd kiküldeni a riportert, és nem is biztos, hogy ugyanazt a riportert, ráadásul lesznek majd különböző választási lehetőségek is. Itt mutatom, hogy Dennis mihez ért. Dennis bűnügyi újságíró, gazdasági újságíró, illetve a szociális társadalmi kérdésekben van ott. Most gazdasági újságírót keresnek, tehát akkor ki tudjuk őt küldeni ennek a feladatnak a végrehajtására. Mérges tömegek állnak a bankok előtt, úgyhogy most ő erről fog nekünk tudósítani, és ez az, ami be fog kerülni majd vezércikként a labba. Miután a maffia az gyakorlatilag itt mindent szétvett, kivéve a nyomtatót, ezért ezeket itt nekünk pótolni kell, kidobjuk a szedő, illetve a tördelő asztalt is, illetve ez az assembly table, ez az összeszerelést jelenti, de itt gondolom, hogy arra vonatkozik, hogy a cikkek összeállítását fogjuk rajta végezni. Nem mutogattam végig a menürendszert, mert úgy gondoltam, hogy most a játék élménye az fontosabb, majd úgyis fokozatosan fogunk itt mindent kioldani, de ez egy nagyon fontos rész, ez az építés. Közben viszont azért pauzálom a dolgot, hogy ne az legyen, hogy aztán nem tudunk mit tenni a labba, míg itt nagyban magyarázok. Szóval ez itt az építés része a játéknak, és itt vannak a különböző kategóriák, ahonnét lehet választani, és ezekből egyre több lesz. Már ennek a résznek a végére is meg fog telni ez a vonal. Lerakunk tehát egy szedőállomást, és lerakunk egy ilyen összeszerelő állomást, ide rögtön föl tudunk venni egy szedőt, illetve ide rögtön föl tudunk venni egy olyat, aki össze fogja állítani nekünk a lapot. Mehetünk is tovább. Ha Dennis már visszajött, akkor majd ki tudjuk küldeni őt a bűnügyi helyszínre is, de még egyelőre írja a cikket, most benyújtja ezt a tördelésre, és akkor nem adok neked egy kávényi időt sem, na jó, annyit azért kaphatsz, meg még cigizhetsz is. Ekkor talán már nem szabadott épületen belül cigarettázni, de a 20. század elején ez még teljesen általános volt, hogy épületen belül dohányoztak, tehát nem volt külön dohányzóhely. Úgy tessék elképzelni, hogy még a metróállomásokon is lehetett dohányozni, illetve a favázas metrókocsikba is, mindaddig, amíg egyszer 30 ember halálával nem járt Angliában. Kiküldtem közben a következő hírhez, meg is jött vele. Holttestet találtak a lépcsőn, ez lesz a 2. számú hír, és itt lehet látni, hogy hogyan állunk. 12 óra, most már csak 11, mire megszületik a következő hír. Ez azt jelenti, hogy a cikk már be van tördelve, és mehet majd a nyomtatóba, és remélhetőleg még ezt is meg fogjuk tudni majd csinálni, ezt a cikket vasárnapig. Az első cikk minden esetre már készen van,
és a végső lépés az, hogy betegyük a printerbe, vagyis a nyomtatóba. Berta kissé öreg, de jól fog minket szolgálni. Arra, hogy egy 10 000-es példányszámú lapot kinyomjunk, az tökéletesen elég lesz. A zene egyébként tök csilles a játék alatt, abszolút korhű, viszont ez nem azt jelenti, hogy a játék is annyira csilles lenne, azért vannak nehéz helyzetek. Még megvárjuk, hogy itt is a 2 óra az leteljen, és most több hírt már nem tudunk gyűjteni erre a hétre vonatkozóan. Betesszük az újságba a híreket, egy kvázi ajándékhírunk van is, most nem kellett 3-at összegyűjteni, csak 2, ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy megjelent az újság. Én még azon gondolkozom, hogyha esetleg ezt kicserélném, akkor lenne bármilyen hatása, de nincsen. Itt lehet látni azt, hogy hányan követnek bennünket, illetve hány olvasónk van. A tutorial körülbelül egy 10-15 percig kísér minket, utána már teljesen magától értetődő lesz kvázi minden. Hát akkor kezd majd nehezebb lenni. Jó. Ki kell várni a vasárnapot, és akkor most lehet elkezdeni nyomtatni a lapot. Berta teszi a dolgát, és rögtön 12.500 darab újságot sikerült eladni. Azt gondolom, hogy a mai viszonyok között egy lapszerkesztő kb. Magához nyúlna, ha ő 12.500 darabot tudna eladni, mert hát az elektronikus sajtó és az internet miatt, illetve most már mesterséges intelligencia miatt is nagyon visszaesett a lapoknak a száma, tényleg már nagyon kevés helyen vannak nyomtatott lapok, de azért, akárhogyan is nézzük, az életünk erről szólt közel 200 éven át, hogy a nyomtatott sajtót olvastuk. Sajnos a maffia úgy tűnik, hogy visszajött, és ezt a szegény Bertát is szétverte. Úgyhogy most ki kell dobnunk, illetve el kell takarítanunk a dolgokat. Megkaptuk a takarítóállomást, a kukát, illetve a takarításnak a lehetőségét. Építsünk is egy ilyen sweeping station-t, ami gyakorlatilag a takarító szeres állomást fogja jelenteni. Nem csak a hírekre, hanem az alkalmazottak kényelmére is kell figyelni, és vegyük föl Takar néninek mondjuk Lucille-t. Közben már indulni kell az újabb hírek után. Na, erre mondtam, hogy 2 lépcsős a hírek, hiszen itt elsősorban ez egy társadalmi kérdés, hogy egy teherhajó lángra kapott és elsüllyedt, de utána viszont politikai természetű szálakat is föl fogunk benne majd fedezni, tehát ez azt jelenti, hogy kelleni fog majd egy politikai újságíró is. Illetve nincsen lap, nyomtató nélkül, viszont a nyomtató, az új nyomtató, az már olyan nagy lesz, hogy nem fog ezen a kicsi helyen elférni, ide majd a mosdó, az tökéletesen be fog passzolni, úgyhogy építsünk föl egy új emeletet, ezzel pedig sikerült megkapnunk a lépcsőt. Mindig azt mondom a játékok során, hogy kioldani, de már szeretnék valami másfajta szóhasználatot találni. De kioldás. Így most már elérhető a nagy nyomtató is. És ez sokkal masszívabb lesz, mint a Berta. Le kell rakni a bemenetet, le kell rakni a kimenetet, össze kell kötnünk az egészet egy ilyen szállítószalaggal, vagy övvel, és utána pedig még kell egy olyan is, ami ténylegesen az oldalt fogja kinyomtatni. Itt bemegy a szalag, kinyomtatják, itt pedig ki fog jönni. Ezzel már sokkal több újságot lehet majd kinyomtatni. És azt mondja, hogy
ne féljünk attól, hogy a későbbiekben majd ezt újra tervezzük. Az újratervezés az azt fogja jelenteni, hogy majd még egy modult beépítünk ide, annak érdekében, hogy kétoldalas legyen a lapunk, de ez majd csak majd, mert hogy most még egyelőre föl kéne venni egy új riportert. Itt ez a Ronald, ez tökéletes lesz, mert ő már politikai újságíró, tud kulturális, szórakoztatási témákban is írni, illetve a sportot is le fogja fedni. Viszont, amit nekünk meg kell tenni, hogy ne vakoskodjon itt, hogy ide beépítünk egy lámpát, illetve ide is veszek. Ide nem lenne kötelező, de legalább így látni lehet ezt a szép nyomtatót, ezt a jó nagy masszív printert. És akkor még azt mondja, hogy kell nekünk egy távíró állomás is. Ez a production alatt található. Fölveszünk egy távírós bácsit, csak ide kell rögtön behelyezni. Tom meg tudja kezdeni a működését. Megkaptuk a földgömböt. A földgömb az arra lesz jó, hogy hatékonyabban tudunk tudomást szerezni a hírekről. Ezt mind a két helyre be lehet építeni, sőt, ahol itt megjelenik ez a nyílföldfej és az egyes, még ide is lehet ilyet vásárolni. A többi helyre nincsen értelme, meg van, ahova nem is lehet. Ami még nekünk nagyon kelleni fog, az egyrésztről a kuka, mert különben ezek szemetelni fognak, itt is és itt is. Másrésztről pedig itt látható, hogy mikor szerez tudomást majd az új hírekről. Itt már megvan nekünk az első szál, de úgy tűnik, hogy ez a teherhajó elsüllyedés, ez politikai témájú cikkhez vezet, úgyhogy mehetünk is tovább ezen a vonalon, de ide már másik fajta újságírót kell kiküldeni. Itt rögtön elfelejtettem a lámpát lerakni, de ő jelzi, hogy itt vakoskodik, illetve majd azzal lesz baja, hogy ez a printer ez baromi hangos lesz, illetve baromi meleg is lesz. Vegyünk föl még egy riportert, ide, van egy újabb hírek, méghozzá forgalmi dugó keletkezett, állandósultak a forgalmi dugók, és ezért jó lenne, hogyha több híd lenne New Yorkban. Ide is kiküldjük a mi riporterünket. Valamint itt van az Amerikai Egyesült Államok szempontjából talán legfontosabb hírek a választás estéje. 3 darab hírt kell összegyűjtenünk összesen most ezen a héten. Ha többet gyűjtünk össze, az nem probléma, mert föl lehet használni egy későbbi lapszámban. Az is igaz, hogy valamikor már elavultnak számítanak a hírek, úgyhogy azt majd jelezni fogja, de nyilván azért ez még egy teljesen más világ volt, mint amikor kattintásra hozzáfértünk minden információhoz, tehát itt heti lapról van szó. Közben itt van már, hogy Berlanger kiütötte Jones-t, és tudjuk is küldeni Portert. Addig pedig már bőszen gyártják itt nekünk a cikkeket. Föl is lehet ilyenkor gyorsítani. Nézzük, hány cikk van készen. Készen van ez a hajós elsüllyedő cikk, és 12 óra, illetve másfél nap, szerintem ezek így meg lesznek odáig. Igen. Most kéne megnyomni a gombot, de ennyi türelmi idő még van, hogy ezeket így betegyük. Nem éppen vezércikként jelenik meg, de teljesen mindegy. A választás estéje az 2500-zal több olvasót fog eredményezni. Mehet is a nyomtatás. 22.500 újságot sikerült eladnunk.
Egyrészt az a vélemény született rólunk, hogy mi tudjuk, hogy mi hírek a nagyvilágba, illetve tetszik az olvasóknak a politikai hírek is. Itt lehet látni, hogy mennyire adtuk az újságot, mennyi olvasónk volt, mennyi árbevételt sikerült ezzel elérni, illetve a későbbiekben majd itt lesz, hogyha hirdetést tudunk tenni a labba, hogy mennyi hirdetési bevételt sikerül elérni, valamint, hogyha a maffiával sikerül megegyeznünk, ezt mindjárt megmutatom, hogyan néz ki, akkor az is extra pénzt eredményezhet majd. $315 volt a bére az alkalmazottaknak, ezt levonták nekünk, és akkor innét tudunk kiindulni. Íme New York City térképe, kis gyors talpaló azoknak, akik esetleg nem annyira vannak képbe New York városáról. Tehát gyakorlatilag ez az 5 kerület fogja alkotni New Yorkot, Manhattan, Bronx, Queens, Brooklyn és a Staten Island, amire én rosszindulatúan azt mondtam, hogy a hülyék szigete, de hát amikor itt voltam, akkor meglehetősen furcsa emberek jöttek velem szembe az utcán, és egészében a Staten Island is egy nagyon érdekes hely, érdemes oda elmenni, egyébként innét Manhattanből ingyenes hajójárat indul. Itt van a Szabadság-sziget, és ez lesz az Ellis Island, de több különböző sziget is van. Mi most Brooklynnak az északi részén vagyunk, és erre fogunk tudni tovább terjeszkedni. Szerintem az elején megmaradnék még Brooklynnál, úgyhogy menjünk Williamsburgba. Az itt levő olvasók, amit szeretnének, az a bűnügyi hírek, illetve a sporthírek. Ha ezt a kettőt mind sikerül beletenni az egyik következő lapszámba, akkor teljesítettük az adott kerületet, és minden héten választhatunk egy újabb kerületet, majd itt lesz a maffiának is a búvóhelye vagy rejtekhelye. Én egyébként, amikor New Yorkban laktam, akkor itt laktam Elmhurst környékén. Mehetünk is tovább, jelentkeznek már a problémák, papírt kell rendelnünk, 4340 pénzünk van, úgyhogy 600 pénzért rendelek is papírt, viszont ezt majd valahova el kell helyezni. Megkaptuk ezt az újratöltő asztalkát, illetve szerintem ezt ide simán le lehet rakni, illetve azt kéri a játék, hogy nézzük meg a kényelmi szintjét is az embereknek. Amit pirosan jelez a játék, ott nagyon nem szeretnek dolgozni, vagy azért, mert zajos, vagy azért, mert büdös, vagy azért, mert meleg van. Itt azért pauzáljunk, mert közben majd gyűjteni kell a híreket. Megkaptuk ezt az akusztikus panelt, illetve megkaptunk még egy csomó dolgot. Ezek mind-mind az alkalmazottak kényelmét fogják szolgálni. Az akusztikus panellel, vagy hangpanellel rögtön lehet csökkenteni a zajhatást, a ventilátorral pedig a hőmérsékletet is. Valahogy ezt így kéne elhelyezni. Ez a nyomtató, ez eléggé durván externáliának minősül, vagyis negatív hatása van. Itt is van némi probléma. Úgyhogy ezt is itt leválasztjuk, és ide pedig még lehet betenni akár egy kis dekorációt, hogy jobban érezze magát a delikváns. Közben húzzuk föl ezt a resupply deszket, ide fel kell vennünk nekünk egy mancit, most csak ezt a Grace tudjuk, és kell még egy ilyen storage cabinet is. Itt, ez hova fog elférni? Ez vele a baj. Ide mosdót szeretném berakni, ezt még nem akarnám olyan nagyon máshová rakni. Legyen ez úgy, hogy ezt ide rakjuk, és akkor némi kis újra tervezést megpróbálunk. De baromi nagy ez, hé. Várjunk csak. Ezt arrébb rakom, és mondjuk így, nem.
így már jó lesz, viszont akkor kell nekünk még egy ilyen akusztikus panel, ami itt lesz a Comfortnál. Így mondjuk. Így akkor ez jó lesz, illetve még egy ventilátor. És így már tulajdonképpen egyébként egészen jól meg lesznek. Ide fog majd érkezni a papír, illetve a későbbiekben az ételital is. Küldjük ki az újságírókat. Pisztolyt találtak egy játszótéren, méghozzá töltött pisztolyt, illetve szerezzünk tudomást a választás eredményéről is. Közben pedig lehet nézni, hogy mi az, ami megszületett hírek. Már van nekünk egy hírünk, Berlanger kiütötte Jones-t, ez egy sporthírek. Ezt nem feltétlenül a vezércikkbe raknám, de jó lesz ez nekünk, még nem számít elavultnak, remélhetőleg még a hétvégén se fog annak számítani. Lámpa, természetesen. Ide is tudnánk ilyen akusztikus panelt felszerelni, de igazából sok értelme nincsen, mert ezt csak le kell határolni egyelőre. Aztán úgyis, amikor ki fogom bővíteni, akkor majd az egészet újra kell gondolni. Amit még meg tudunk tenni, hogy kényelmesebben érezzék magukat, az például az, hogy teszünk ide egy kis növényt, festményt, és így tovább. Hatalmas pulykák nőttek, az egyik pulykafarmon, na ez egy kis könnyed cikk lesz, itt nem fog senki sem meghalni. Mert hogy egyébként van olyan hírek, ahol akár az újságíró meg is sérülhet, illetve úgy látom, hogy akár még egy újságírót is föl tudnék majd venni. Azzal nagyon vigyáznék, hogy még egy szintet adjak hozzá az épülethez, mert hogy ezek egyre drágábbak. Tehát ha most 2500-at erre elköltenék, az senkinek nem lenne egészséges. Ebből szerintem egy elég lesz. Itt meleg van, egy szellőzőnyílást beszerelek, így akkor már a meleggel sem kell küzdeni. És végre van itt kulturális hírek is, egy könyvbemutatóhoz küldjük ki Rolandot, illetve még Seattle-be is elmegyünk. És jó tele leszünk hírekkel. Sikerült a WC-t és a mosdót megszerezni, ezt ide le is rakom, illetve kell nekem még a mosdó is. Ne kérdezzük, hogy miért, teljesen máshol van a kettő. Ez viszont azért lesz jó, mert a szagokat tudja csökkenteni, hogyha egy ilyen csempét lerakok, és itt van még a mosdó, és ez is csökkenti a szagokat. Ha ezt nem rakod le, akkor büdös lesz a WC-be, és egyébként még egy kicsit a cucc is látszik, ami benne van. Mehetünk tovább a sporthírek után, már szombaton vagyunk. Mi az, ami kell nekik? Kell nekik sporthírek, az már megvan, illetve kell nekik ez a töltött pisztolyos hírek, mert hogy ez bűnügyi hírek, illetve még a Major Election is jöhet. Szerintem ez itt teljesen rendben is lesz, és akkor egy laza pörgetés után indulhat a nyomtatás. Gyerünk neki! Hmm, 12.500 eladott példányszám, ez nem a legjobb, ami a pénzünkön is látszik, mondjuk majd lehet kölcsönt fölvenni, és sikerült viszont Williamsburg olvasóit meghódítani, ami által 2 darab ilyen influence pontot kaptunk. A következő hétre pedig már a maffiával is lehet szövetkezni. Na most mivel nincsen olyan sok pénzem, ezért mindenképpen megegyezünk velük. Azt szeretnék, hogy semmilyen politikai természetű hírek ne szerepeljen ezen a héten, ezért cserébe 4 influence pontot és 500
pénzt fognak kínálni. Ezt kiválasztottuk, és kiválasztjuk az új kerületet is. Kelet-New York. Ez nem lenne olyan rossz, valószínűleg, hogy ez is fog maradni, de lehet, hogy inkább átmennék ide. Ez a rész, ez már nem New York, hanem New Jersey, illetve Newark. A Newark azt onnét ismerhetitek, hogy a mafiózók Newarkban játszódik, és azért ezt fogom választani, mert ezt most könnyebb lesz teljesíteni, mert társadalmi vagy szociális híreket, illetve szórakoztató kulturális híreket azt már tudok írni, viszont a tragikus hírek az egy kicsit nehezebb, mert azt csak úgy lehet előhozni, hogyha valami bűnügyi eset és szociális kérdés is. Ez így most nekem egyszerűbb lesz, úgyhogy menjünk át Bayonne-ba. És azt mondja nekem, hogy innentől kezdve akkor már nem kell a tutorial-lel játszani, megkaptunk egy újabb nyomtató alkatrészt, amivel majd a későbbiekben 2 oldalas lapot is fogunk tudni készíteni. A tutorial részt végig játszottuk, én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó és tetszik a News Tower, akkor egy komment, like, feliratkozás, és a következő szerdai szimulációkban folytatjuk a News Tower játékot. Innentől kezdve lesz nehezebb, mert hogy jönnek az olyan természetű problémák, mint a készlethiány, pénzhiány, valamint még az újságíróinknak sem lesz egyszerű egy-egy cikket megszerezni. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, gameplay legközelebb pénteken, a pénteki stratégiákban várható. Sziasztok!